Több mint 100 tétel került a borbíráló bizottságok elé a 14. Sárospataki borversenyen, amelyet a Sárospataki Hegyközség szervezett együttműködésben a várossal és a művelődésházával. A megnyitón elhangzott, a bírálatra küldött bortételek száma jelzi, a borvidék egyik legrangosabb versenyévé nőtte ki magát a Sárospataki. Külön örülök annak, hogy a térség legnagyobb borversenyét tudjuk ismét megrendezni, hiszen több mint 100, ha az információm jók, akkor 107 bort kóstolhatnak összességében a ma megjelent bírálóbizottsági tagok. Aminek még örülök, az az, hogy a beérkezett minták közül több mint a 70%-a az kistermelőktől származik. Ez azt jelenti, hogy minden nehézség ellenére még mindig ragaszkodnak az emberek a szőlőhöz, még mindig ragaszkodnak a szőlőtermesztéshez, és ragaszkodnak a jó tokai bor hírnevének a megőrzéséhez. A megnyitót követően az úgynevezett belövő borral kezdték a bírálatot, vagyis mindenki ugyanazt a bort kóstolhatta meg, amelyet közösen értékeltek. A hegyközség elnök közben pedig arról számolt be, egyre több fiatal borász munkájával találkoznak a versenyen. Nem csak a profi borászok, hanem a fiatalabb borász generáció is úgy érezte, akik 1-2-3 éve kezdték a borászatot, hogy már elküldik megmérettetni a borokat. És ez azért örvendetes, mert ezek a fiatalok itt maradtak hegy alján, és minden nehézség ellenére megpróbálnak itt dolgozni, és itt érdemben jó minőségű bort készíteni, és hát ezért nagyon örülünk, hogy nagyon sok fiatal borász elküldte már a mintáját a megmérettetéshez. A bíráló bizottságok bő 3 óra alatt értékelték ki a beküldött borokat. Tökéletes volt. Tökéletesen, tehát jól kezeltek, szépek, egészségesek, és hát tényleg a mai kor ízlésének megfelelően készültek ezek a borok. Összességében a bizottságunk 8 aranyat osztott ki, illetve 8 bort értékelt aranyminősítéssel, és ebből 2 volt, ami nagy arany. Összességében 3 aranyérmet sikerült összehozni, és 1 nagy aranyérmet. Ez egy nagy aranyérem, meg azért érdekes, mert nem az aszuk világából került ki, hanem a késői szüretelés. Friss, gyümölcsös ízek a szárazboroknál, a fédesnél teljesen tiszta, könnyű, jól liható. Volt például egy kiemelkedő száraz szamorodni, ami a tokai borvidéken tudjuk, hogy azért meghatározó, elég nehezen elkészíthető bor, de nagyon csodálatos volt. Az aszuborokról meg azt kell mondanom, hogy 3-5-6 putonyos aszuborok nagyon jók voltak. Gyönyörű sorozatot bíráltunk. Én az utóbbi időben szinte hetenként bírálok különböző borversenyekbe, és hát ez a mai nap, ez nekem egy teljesen különleges nap lett. Nem csak azért, mert Patakon vagyunk, hanem azért is, mert gyönyörű volt a sorozat. A Sárospataki borversenyen végül 5 bor kapott nagy arany besorolást, 40 aranyérmet, 50 ezüstérmet, 7 bronzérmet és 4 oklevélben részesült. A borversenyen külön díjakat is átadtak. Az Evinor pincészet Sárospatak város önkormányzatának külön díjában részesült.